Visszafordul, berakta nekem. Tessék, a valány. Anya! Menjetek inkább a házba, vannak tetejét! De hogy csinálj? Hát persze, azért úgy, mint egy szép sztori. Jaj, adjuk már! Nem fog tudni esni. De jó volt hallod azt a szavat? Hát? Szóval játszottam nekem? Hát én is tudok ilyet. Úgyis gardétól kaptad, nem? Igen. Ha ez jó volt. Megmondjuk egy másodot. Dehogy nem. Albit? Igen, ez a lapáról. Hallod, legszállosak. Ja. Mi? Micsoda? Versenyben Nagyon jó fogják. Aha. Én ezt szeretem, hogy játszom. Alessz, beszéltál, de